Beleestél a hideg vízbe. Beszakadtál a jég alá. De hát csak idáig. Menjél, hozd ki. Már azon nem újjon. Már úgyis vizes vagy. Ha már menjél ott már úgyis beszakadt, már ott nincs minek beszakadni. Ezt csak menjél itt. Pont itt kereszt. Majd már hova megy? Aha. A bukor mellé lépje. Na, megbír. Bú! Látod, hogy megbír, nyugodtan ugráljál. Ez nagyon csúnya volt. Menjünk az ideg! Merre menjünk akkor?